Na akkor kelj fel ellen. Vagyis ellen Wake. Folytatás. Ugye 3 óránk van a gamebe. Megmondom őszintén, hogy elég jól megfogott a sztori. Jól össze akkor ez a játék. Egyéb ahhoz képest 2010-ben csinálták. Na, akkor itt hagytuk abba ponty. Túl kéne élnünk az erdőn keresztül. Fölszedtünk egy puskát. Megvan a pisztoly, a puska, meg van 2 flare-ünk. És nézzük a pisztolyt. És onnan jöttünk, és arra megyünk. Itt van valami fény. Valami, hogyha a csúnya árnybácsik békén hagynának. De nem hagynak békén, bazd meg. Ezen nem is halt meg? Bazd meg. Na. Tudtam meg, hogy hátulról támadnak a szemetek, de nem is egy. Ho-ho. Oké, kifogyott az elem, teljesen jó, bazd meg. Itt van loot. Gyorsan, generátor. Király. Na most gyertek, köcsög tudák. Most legalább van egy safe space-ünk, csak ugye nincsen elemünk a lámpába. Hip hip hurra. Jön a hang. Beállok az ujjany alá, akkor ugye nem jön a hang. Az a baj, hogy jönni fog a hang, mert ki kell minden. Nem tudom, merre kéne menni. Talán erre. Legyen sem, de gyanúm, hogy jönnek. Egy királyházikó. Ház meg. Úgyhogy sokan vagytok, nem papesz? Ott hagytam egy termoszt. Termoszt nem lehet itt hagyni. Onnan jöttem, ugye? Ez tök jó, hogy mindenem kifogy megint. Kösz az olajos kannával, ki vagyok segítve, bazz. Gondolom ide jövünk.
hogy ez egy malom, és ennek kéne tetejére jutni. Mert ha nem jutsz föl a malomra, kap be a faszom halomra. Climb. Jó, végig nem szakad le az egész. Ezt most még halljál is meg. Jó, az a nélkül ez nem creepy. Na várj, csak arról nem volt szó, hogy ezek a fekete pocsolyák, ezek máshol is jelen lesznek. Én azt hittem, hogy ez ilyen egyedi cucc itt a izénál a vadőrháznál. Na jó, ha nem, akkor nem. Aha. Most azt fogom hazudni, hogy szándékosan vettem észre, pedig nem. Hajde, be lehet jönni ott ezzel. Motyó. Micsoda déjà vu. Arra nem gondolt még esetleg a játék, hogy mondjuk ammót adjon, vagy ilyen apróságok? Mit akart ez? Ja. Ajaj, megint megtudjuk a jövőt. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Aha. Szóval valaki lelökte a szakadékba az irodáját a malomnak. És nem volt ott senki, amikor megnézték a túlélők, hogy mi történt. Ez abszolút nem weird, szerintem ez teljesen normális itt ellen városkájában. Mászunk tovább fölfelé. Hát még van 2 flare-em. Várj, de... És hogy jutok én át oda? Aha. Tiszta Uncharted buzz ez is. When Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Szóval Barryt elkezdték megtámadni a madarak, és most már kezd hinni nekünk, miután látta ezeket a fura dolgokat. Jó, erre megyünk, ugye? Igen. Na végre, de az csak flare, nem? Yep. Van 4 flare-ünk, remek, meg ott van egy termosz. Ammót még nem látok. Climb. Ja, hogy oda föl lehet mászni, jó.
Vagy nézem, föl is kell. Ez gond, ugye? Amikor a mennyedet repedezni kezdett, akkor mentünk be a polgár úr Jenőhöz a hivatalba, ugye, Ellen? Még mindig make it through the woods, the darkness, bears her face. Sötétség viseli az arcát. A kinek? Ajaj. Jó. Hello, bello. Most lehet, hogy ide flarezni kellett volna, de mindegy. Most tele vagyok a móva. Ja, nem. Ez már megint mi a szar? Hunting rifle, de ja, nem, már van, nem? Ide miért enged feljönni? Vajon? Csak semmi. Ja, de ott, aha. Egy újabb. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. Kicsit túl költője sikerült, papesz. De most hogy fogok én kijutni amúgy? Ja, itt, aha. Erre megyünk tovább. Ott lesz egy ammószekrény. Denevér. Denevér eset. Hát mi volt? Ammó. Ja. Make it through the woods. Oké. Arra világosság van, arra meg sötétség, de itt van egy murvás út. Ez lehet a Zsák utca. Mi volt ez? Az visszavisz a házhoz, jó. Akkor erre megyünk. A kurva. Rohadt jumpscare. Szórakozóban.
Várjál! Itt a flare! Ezek miért nem halnak meg? Az... És van még egy, mi? Aha. Azt... Kedves volt megint ez egy cuki emberek, favágó bácsik. Ez barlang? De ott van valami fény, jó. És már vártál. Ez az easy fokozat, még nem tudom a Nightmare-en mi lehet, de ezt valahogy nem akarom kipróbálni. Ezt meghagyom az ilyen mazavista állatoknak. B-re van elem vég. Kicsit se ilyen pályadizájn. Ilyen bujkálós enemy, horda fightos. Ráadásul ammót is adott előtte, úgyhogy így biztos, hogy becumizzuk. Aha. Mi a üres szar ez? Aha, boss. Ó. Most szerintem én csinálok egy olyat, hogy... Közben megdöglök. Aha, jó. Ez kellemes lesz. Valahogy sejtettem. Egy kusztustalan boss fight. Az meg! Fuck yeah. Ez kellemetlen volt. Volt valami dugiammo ezen a részen, mert... Hát az mi ott? Egy rádióadó torony, jó.
Campgrounds. Azt mondja, hogy sátorzó helyek felé kéne menni. Aha. Ez vajon zsákutca, jó? Talán nagyon világít, nézzük meg. Checkpoint. Itt már voltam, nem? Barry? Ow! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. Ja, I'm akkor on my jövünk way. visszafele, nem? Don't open the door. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Azt mondja, meghicskokkozzák a madarak. Szóval Barry szarban van, úgyhogy vissza kell mennünk megmenteni. Kérdés, hogy minket ki fog megmenteni. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Ezt is nem igazán értem, hogy ezt mire mondta, hogy vissza kell mennünk, de legalább kijöttünk az erdőbe. Nem én akartam kijönni, bázd meg. Jó, van egy passz a lakókocsi park. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Aha. Szóval ezzel a kocsival elvileg tudnánk zúzni, de be van zárva. Biztos nem fogja olcsón adni a játék ezt az autót. Ja. Ott lesz valami turpisság. I had to find the key to the garage. Felújítás miatt zárva, azt mondja, keressünk egy kulcsot. Ez valami budi? Ja. Jó lett a hunting rifle-be ammo. I needed the garage key to get to the car. Hát tudom, mondd még el egyszer, az meg ki is van írva fent. Jobb, na erre akartam jönni. Mi volt ez? Pick up mi? Ja, manuscript. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. The garage key had to be somewhere nearby. FBI agent. Na, itt ég a villany. Mi a ki? Ha, a kulcs. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Story meghal, Alice is meghal, remek. Na, akkor viszont most visszakenjük a
Bazd meg! Tehát vissza kell mennünk a garázshoz a kocsiért, és pont azt akartam mondani, hogy itt tuti le fog cummantatni a játék, mert checkpoint volt ez a hely. Kilépek innen, tuti, hogy megtámadnak 5 millióan. Ami elég cumi lesz, mivel nem sok ammón van megint, onnan jöttünk be, ugye? Nem, de... Nem onnan jöttünk be. Hanem onnan. Na, nyissuk ki a garást. Na, most jön egy kis drive, ilyen még nem volt. Hoho. Most el tudom ütni? Haha. Grand Theft Auto, baby. Abba is ég a lámpa, azzal is lehet menni, látod? Tehát ugye itt is a lámpafénnyel ugye előtte meg kell puhítani egy kicsit. Tudok refizni, vagy valami. De nekem jó lesz ez a kocsi szerintem. Látunk. Erre kéne menni. Most ugye ezzel itt az a gond, hogy jönnek ezek a majmok. Meg még dobálnak is. Ó, bázz. Itt is vannak, érted? Á, ennyit nem ér. Villogtat ez a kamion, nem? Elég sok ilyen tróger van. Az, hogy kitér, érted? Kitér. És megdob azzal a hülye kaszával. És ez miért villogott? Te ül valaki? De nem ül benne senki. Jó, azért nem egy Grand Theft Autóról beszélünk. Ugye itt már voltunk. Itt van a szétcseszett vadász vagy vadőrház. És ilyenkor mi van? Ki kell szállnom a kocsiból? Elég esélyes.
Hol van? The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Jó. Flare gun megvan. Körül kéne itt nézni, bár nem erre kell jönni. Hát van itt valami luti-luti, aha, itt van valami. Egy kis manuszkript. Az mindig jó. Rose knew that Rusty was in love with her, and she liked him too. She liked him a lot. He taught her to dance, and life had certainly taught her the value of a man who was gentle. He treated her well, made her smile, made her feel good. But Rusty wasn't the prince of her dreams, and that tended to underline the unbearable truth. She was no closer to that Hollywood magic than he was. Nem tudom, mi lesz még ezzel a Rose meg Rusty sztorival. Ja, ott a villogós autó, igen. Nino. Vagyunk arra tovább felfele. Mi ez? Az meg! Szerinted normális? Fuck yeah! Itt az a gond, hogy már csak egy flare-em maradt. Pedig az eléggé méta ez a fegyver. Sóher játék tuti nem ad bele ammót, viszont vissza lehet még ide nézni, mert ugye ebben a házban már voltunk. Itt rúgtam be az ajtót, igen. Meg ugye ezeket kilútoltuk. Nem tud átmászni a korláton, még mindig kedves ellenpapa. Itt állt a kocsi, nem? Akkor az gurult le az úton. Ja, az. Check popó. Csörög a telefon, felkapom. Ki az? You son of a Emberrabló. bitch! Where's my wife? Hello, Enough szevasz. horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done. I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, I get you. Jó, 2 napot kaptunk, hogy megírjuk a izét, a regényt, amit ugye a Faszi annyira akar tőlünk. És a szénbányába kell vele találkozni. Különben meg dugványozzák az Eliszt. Azt hiszem látom, hogy mi a problémája ezért Rustynak. Itt van egy-két papagáj. Barry had talked about birds over the Vagy phone. Barry, bocs. De ott óbégat benne, érted? Itt a hammerje, az jó, legalább megvan. Kapunk ammót. Ez milyen veszett? Na. Jó. Ganemmo. Van még a puskánk, flárgánunk. Most flárgán kell, madara kell? Az baj. Ez elég nagy baj. Ow! I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney.
These birds are weird. Nincs ezzel baj, de... Mit csináljak, ja? Aha. Go away, please! Most flárgánnál kéne őket küldeni? Hát nem tudom. Honnan jönnek? Aha. Oké, egy adag megvan. De nincs több flárga, no? De most viszont van. Aha. Nem jöttek, bassz. Fuck yeah. Ez ilyen buli, mert ki fognak nyílni, vazz. Honnan támadnak? Ja, jó, de... Aha. Ezek mikor fogynak el amúgy? Passz meg ott benn van, érted, ott az ajtónál. Barry, you can open the door now. They're gone. Hey, Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. Kösz. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. Bye now. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the Oh Dear Diner. Good girl. Hát Csóró Róz is egy kicsit túl NPC lett, úgy látom. Remélem ez is copyrightos zene, és letiltják Oroszországba, mind az előzőt. Fogadjunk, hogy epizódváltás következik. Come
Can you tell me where I am? You won't you say something? I need to get my bearings amongst, and the shadows keep on changing. Amúgy teljesen jók ezek a zenék. Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. 3. epizód. How the hell did she Ransom, get her hands on the váltságdíj. manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Na, itt vagyunk akkor a trailer parkba. Ez tipikus amerikai mobil házpark, amit ugye albérletbe adnak. Most a Rózéhoz fognak elvinni. Közben meg ugye mesélte a csávó, hogy utána nézett itt ennek a városnak, és hogy kicsit gáz a hely, mert tele van minden ilyen furcsaságokkal, régi történésekkel, városi legendákkal, eltűnésekkel, és az a sziget, amin voltunk és eltűnt, a házastól, ugye az központi szerepet játszik ebbe, és a legtöbb furcsa dolog a Cauldron Lake körül, a tó körül történik, ugye, ahol a sziget volt. Gyere már, pap, ez a piros tókabátodban nincs meleged, bazd meg, na. Út nincs, muszáj mennem utánad. Ez jól néz ki, az a hajóroncsot így eldőlve, bazd meg így az út közepén, azt ide kéne elvinni. Igényes. It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Azt mondja, hát csak itt volt reggelre az a hajó. Listen, I got things to do. This place don't run itself. Vagy pont úgy néz ki minden, mint a kurvára gondoskodnál itt a dolgokról, hogy tiszta gaz, meg kupleráj, meg szemét. Nem kéne itt türelmenkedni, bicebolcá. Nem lehet lelőni? Nem. Gyere már, Johnny, vázznak. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The scratching hag comes for you in the dark. Childish stuff like that.
Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Na mi a, itt lakik a Róza kukába, vagy mi a rossz? Most meg akartál mutatni valamit, de nincs itt semmi. Don't waste my time, motherfucker. Az lesz a Róznak a kecója? Oké. Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Ilyen kíváncsi a bácsi, hogy mit akarunk Róztól. Közöd? Befejeljelek? Na. Volt egy... Azt mondja, hogy kopogni kéne, jó? Welcome to... Oh dear. Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Please, come in. Mindig zombi üzemmódban van. Hey, this is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey, Al, what's... Oh... Ilyen bekápszizta őket a kávéban. What? What? Ajaj. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. And it's gone. I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Szóval az öreg asszony inspirál minket. De ugye horror sztoriba kezd átmenni ez, amit írunk. Ez elég nagy rajongó lehet a csajat. Kajak rólunk van poszter. De jobb, mint a Backstreet Boys. Az mi? Rose took a day from me.
I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Szóval egy napot kiütöttek minket, és ugye 2 a határidő, úgyhogy egyet már buktunk, és most... Ja, de ott a csaj. Barry az még mindig koki. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me, and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. A nice day. Come back soon. Jó van, Mikrobi. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. De túl dagadta Barry, nem tudjuk elvinni. You're right. I deserve more money. I'm so handsome. Oké, jó. Azt mondja, több pénzt érdemlek, mert olyan jó képű vagyok. Ezt tudom, hogy mire haluzik, de mindegy. No. Akkor kimegyünk. Üres kézzel. Kezd besötétedni, ezért nem szeressük. My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. El kell jutnom a kocsig, amivel jöttünk, és nincsen fegyverünk. Meg nincsen. Mr. Randolph liked Semmink. Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. Szóval a gondnok ránk hívta a zsarukat. Vagy ránk fogja hívni. De hogy mi a rákot csináltunk ennyi ideig a Rose-nál. Megjött akkor a házmester úr. Most lehet, hogy jó is ránk hívja a zsarukat, de nem tudom. Szóval eljöttünk, igen. Itt volt egy kapu. Ott egy rádió. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is. But I hope I can make the night a little bit easier to get through. Caller, you're on KBF FM. Hey, Pat, it's Walt Snyder. What's on your mind, Walt? Well, I am the way you are, but, well, I can't sleep either, you know? I just been staring out the window here, trying to make sense of it all, but, I ain't been drinking either, you know, I just... Well, you sound like a man with a problem, Walt. I had argument with Danny, Danny, and, then I got in trouble with the law, and, I'm just, well... I heard something like that, Walt. Yeah, well, he's, Danny's my best friend, and, they let me on bail today, and now I'm just alone here at the window, waiting. Man, and there's something in the air tonight, man. I was just outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt? I don't know. Something's gonna happen. I think I better go. Well, Walt, maybe... No, thanks, Pat. Well, good luck to you, Walt. Hang in there. Let's take a little break, folks. This weather's really something else, huh? How can I be sure? Azt mondja, hogy fura az időjárás. Aha.
Itt van egy termosz. Ott áll egy ember. Oh, you're gonna get it now. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slane! Ezek milyen faszért lőnek ránk amúgy? Nem vágom. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Wake! Come on! Don't let him get away! Ja, ezek most üldöznek. Aha. Jönnek a zsernyók. Kutya is van. De most így ágyon akarnak lőni azért, mert valami hilly-billy fasz házmester bejelentette, hogy szerintem mi rossz emberek vagyunk. Nem igazán értem. Helikopter, vazd meg. Kicsit túl van tolva, gyerekek. Aha, ott van fönn a rendőr. Vazd meg. We have the suspect in sight! Hopp. Okay, men, keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here. Move out! Oh, damn. Ezek a flare-t lövöldöznek, érted? Mire lőnek ezek? Ott van. Ott mi villog? He's gone! Come on, guys! We need to head him off! For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Na most ne spónoljon ide nekem ilyen árnyék embereket, nincs fegyverem, az. Hoppá, hoppá, hoppá. Ez most mi volt? Ez egy rendőrautó? What on earth is going on? My deputies tell me you fired at Wake and he didn't have a gun. You almost hit a civilian instead. Over. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. I don't have time for this. Well, make the time. You can't just go shooting at people in my town. Over. I'm a federal agent pursuing a fugitive. You want to discuss my methods, Sheriff? Make an appointment. Over. You stay right where you are, Agent Nightingale. I'm on my way. Out.
A sheriff le akarja állítani az FBI-sokat, hogy ne lövöldözzenek. Azt mondja, lehet, hogy van fegyverünk. Hát sajnos nincs. Miért van checkpoint 10 méteren belül? Na mindegy. Megint fellőttek egy flárt a zsaruk. Ott vannak valahol lent. Ezek elég közel vannak, nem? Ja, fasz. Mi történt? Darkness ezért felzabálta a zsarukat. Everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Hát ja. A zsaruk nem szörnyet üldöztek, csak minket. Elvileg kinyírta őket a monster. Fucking monster, itt is egy rendőrautó roncs. I don't know yet, but I'm not in the habit of jumping to conclusions. That tends to come back and bite you in the ass. Out. A nő nem akarja elhinni, hogy mi egyedül nyírtunk ki ennyi rendőrt. Micsoda zseni, bazd meg. Ugye nem fog lásni ez a pöcs. Persze ilyenkor meg nincs checkpointot méterenként, úgyhogy most újra kell élni ezt az egész mókát. Mi történt ott lenn? Nem vágom, mindegy. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. És óvatosan a szakadék szélén, ha én leesek, akkor eret vágok, bazd meg. Hol van a helikopter? Az a trailer park? Ja. Mi a fasz? Ez escape, érted? Ez helikopter jön ránk. Rámennek a varjak a helikopterre. Mi a fa?
És ez lezuhant? Hát ez le. Most nem igazán értem, most akkor ki akar nyírni minket a Darkness, és akkor most meg segített a Darkness? A varjak azok a Darknessnek az madarai. Stukker a sehol. Van egy szép Firewatch. Firewatch-ot is végig kéne játszani. Ott zuhant le egy poster. Egy termosz. Egy refi. Most ez így ennyi. Hát jó. Azt hittem, hogy ez jó valamire. Haha, itt is ugyanúgy bent van, mint a Firewatch-ba ez az iránytűs pozíció meghatározó. This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why, they were... Hey, Mulligan, what are you doing? Come on! Sit down and give me that. Jane, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in to take a look at both of them. Over. Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh yeah, I'll bet he does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Jó, szóval náluk van a Wheeler meg a Rose, és hogy a Rose-hoz hívták az orvos, mert furcsán viselkedik, hát persze, mert ugye mindenki be van kápszízva. Mennyi ilyen van? Távcső, az meg, mit kéne nekem? I could see the lights of the radio station in the distance. Ha? Igen, ott van egy radio station. Fuck yeah. Az ott szerintem nem tudom micsoda. Ugrálj. Aztán innen nagyon más nincs. Ezek tiszta Days Gone. Amikor ott is a Firewatch Tower-be bandáztunk a izével, a csövivel. Hoppá, bocs. Azt ugye egy, de megnéztem mind a kettőt. És akkor most ez ilyennyi. Megyünk le. Aha. Szerintem erre. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Na, akkor el kéne jutnunk a rádiótoronyhoz, és találkozni rádiós faszival, mert hogy az rendesnek tűnt, és hogy majd akkor ő megmondja, hogy hol van a szénbánya. Így fegyver nélkül... Na, bazd meg. Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a light. Ja. Tehát nem jutunk tovább fény nélkül.
Destroy the gate. De ezt hogyan gondoltad? Na, szerezzek én fényt. Aha. Itt a refi. Hello, refi. There was no power to the searchlight. Hát persze, hogy nincs power. Aha, itt valami sufni van, jó. Ez egy fos generátor. Jaj, de trükkös, hogy hátulra tette a gombot. Nagy termosz. Működik a searchlight. De ezzel ki kéne ütnünk a The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Bekullázott a generátor, jó. Nem bírta sokáig. Kick. Az örök szerelési mód. Mindig beválik. Hát fröccsög az áram a vezetékekből, nem baj. Na, kapu neked kaput. Ki is fingott a lámpicskó. Viszont kinyílott a kapu. Tetszik, hogy a landmarkokat lehet látni. Check popó. Azért az a radio station nincs olyan közel, ám babesz. Még egy kapu, bazd meg. Ez a viccel? De mivel? Mivel kéne ezt kiütnem? Hopp. Ez mi volt? Ja, van flashlight, aha. És ez így ennyi? Hogy adsz hozzá valami... Mit? Ja, aha. Eddig jó. Lett flashlightunk. Nincs más. Csak a sűrű erdő. Sürge róka, ellenvék lábak. Súraró kis sárnyak. Hát még egy lezuhant rendőrautó. To recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Bazd meg, flashbang gránátok. Méghozzá 6 darab. Nem fog rádiózni senki neked. Viszont egy sanda gyanúm, hogy használnom kell a flashbanget. Ha már odaadta a játék, ráadásul egyből 6-ot. Aha. Ho-ho! Fuck yeah. Ez hatásos. Mondjuk a flare gun eddig a méta.
Bazz! Szopadtok, ember! Ha-ha-ha! Szerintem futok, nem? Van egy kis safe space. Van elemem a zsebi lámpába. Flashbang után töltés. And here's another call. You're on KBFFM with Pat Main. Itt a rádiós bácsi, akihez megyünk. What's on your mind, Milt? Well, I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there. Well, that's just up the road from me, too. What's going on, do you know? I don't know, but there's a bunch of police cars there, lots of sirens, a helicopter buzzing around, and I think I heard some gunshots. Gunshots? Yes, sir, like from a pistol. So can you find out what's going on? Because it's just next door and they're popping off guns there. They're still shooting? No, it was maybe 10-15 minutes ago. It sounds serious, Pat. I'm telling you, it don't sound like no party. I'm certainly going to give the station a call, Milt. Okay. You'll hear it here as soon as I hear from them. Okay, thanks. Egy kíváncsi betelefonáló, hogy mi a tosz folyik a trailer parkba. Én tudom, be. Ott van egy pecni. Az, nem áll. Kurva mamád. Hehe. Jön még. Annyi jön még. Na. Jó. Hol volt a papír? Itt volt. Touched by the dark presence, Rose was lost in a dreamland where everything was drawn in black and gray crayons. The old lady had promised her that all her wishes would come true. She would be Alan Wake's muse. She was smiling so hard it hurt her face. She crushed a bottle full of sleeping pills into the coffee. Deep down inside, she was screaming in terror. Ja, Rose egy doboz altatót adott be nekünk. Mert megszállta a gonosz. Ez a vadászlás, nem lehet felmenni? Nem. Még van 6 gránátunk. Úgy hallom, hogy kelleni fog. Határozottan úgy hallom, igen. Azt pont hátulról megint bázd meg. Oké. Még mindig jönnek be, nem áll? Hol van? Aha. Mindenhol vannak, bázd meg. Azt nem halt meg. Majd most. Ez újra jó. Elbazd. Nem állj ennyire vissza kell. Ezek a szakadékok, ez kész. Na jó van, gyerekek, ne szopassatok. Tag lenessé, Istenem, lenessé. Tudom, jönnek. Jönnek.
Ezek a rendőröknek a zombiai. Aha. Hol van? Hol van? Van egy nyíl. Kurva. Szátokat. Aha. Itt lesz a loot. A loot hely. Trust no one, senki se bízza sötétben. Oké. Okay. Walking light, oké. Okay. És mi? Amúgy ezt indítottuk el generátorra? Akkor csináltunk ide egy ilyen safe space-t, aha. Hát, hogy itt folyamatosan jönni fog, aha. Nek a turpisságok. Bazd meg! Ez most valami vicc? Ki ne nyírjatok, bazzeg! Várj, itt volt egy izé. Jel. De hogy volt? Mitől lett itt ekkora csend? Hoppá! Ahogy ezt mivel kéne kinyírni? Ezt nem vágom. Ez valami boss? Aha. I hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Oh, hello, Lorna. What do you have for us? Well, I just don't see why the cops bother with the trailer park. What do you mean? It's a trailer park. Of course you're going to have trouble in a place like that. I mean, what do you expect? The sheriff should be helping us normal citizens instead of wasting resources on those people. Well... Let the trash sort themselves out. I'm sorry, but my granddaddy settled in Bright Falls in 1911. Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Itt van benne az öreg. Ja, akkor itt vagyunk a Radio Station-nél. De ott a torony. És a Radio Station. Meg jó megszapadtuk azt a csúnya bácsit. Meg adhatna valami lootot a játék. Úgy láttam, itt nincs semmi.
Csóró termosz. Reklámtábla, világítás, itt a passzi autója. Hát akkor bemegyünk. Ott áll benn. Voice of Bright Falls. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in. Folks, I'm going to see if I can talk him into an interview. Come on in, Mr. Wake. Na, én beenged a stúdióba. It looks like Mr. Wake is going to need a moment before we can talk, so let me... Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Hoppá, zsarok is megjöttek. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt it. Whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Judas Priest! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. A közbazd meg. I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. Ja, azt mondja, nekem kell jutni a bányába, nem tudtuk, hogy megkérdezni a Maine-től, hogy hol van. Nightingale stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Szóval a Maine kiosztott az FBI-os bácsit, hogy minek lövöldözik. A Yardbön. Flare. Kösz. A lófaszt. Az ott egy generátor. Aha. Megvan a Stuttgart. Train depot kellene elérni, de most kimegyek a lámpával, akkor egyből megindulnak ezek a dögök. Van flare gunom, amiben nincs ammo. Jó. Akkor van 11 elemem a lámpába. Ott is van egy generátor. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left somewhere for years.
FLASHBOMBJEE. Volt még egy fegyver, nem? Revolver. Ezek a lámpákkal lehet valamit? Nem. Turn on. Na. És volt egy lámpa. Mi? Darkness controls, az elraboltakat a sötétség irányítja, jó? Soti. A buzz. Tetőn is van. Lőd már a bázon. Nem már. Ott jön a segg. Ezeknek egy kicsit sok. Na jó. Mindegy, túléltük, jó? Ezt is be lehetett volna kapcsolni. Mindegy, mert többi se ért semmit. Light you can hurt, de jó, tudjuk, a fénybe megsérülnek, igen. Ja, hogy ezek egy idő után kikapcsolnak. Aha. Most szerintem... Láttam valami fényt az előbb. Na mindegy, menjünk. Ott jár. De az nem fény, hanem egy papír. The bulldozer's engine roared to life. Mud and rocks flew as it fought for traction. It crashed through the concrete wall and landed heavily in the yard. If it were an animal, it would have shaken its head after the impact, fixed its eyes on me, and charged. Of course, it had no head, nor eyes. Shadows crawled on its form, twisting it into a monster. Then, it came for me. Szóval számíthatunk egy bulldozeres támadásra, amit ez itt felvázolt nekünk. De nem erre. Ajaj. Nem szeressük ezt a hangot. Mi ez? Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say.
Cool. Safe space és ammo. Mondjuk abba pont nincs, viszont van egy flashbangünk. Itt a vasút. Ugye olyan vasútállomásszerűségre kéne eljutnunk. Mr. Emberrabló. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. Alan. I'm so afraid. He keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Hát ezt csak halusztuk. Na itt viszont van egy loot. Loot kitérő. Aha, ott a jel. Meg ott. Aha. Revo ammo. Tele van. Shotty ammo. Tele van. És a láda. Na végre, flare gun ammo. Ennyi. Mekkora egy pöcs ez a játék? Adott flare gun, és most meg használjam el. Kajak, ezért jöttem fel ide. Na jó, fussunk le. Ez eddig is itt volt ez a papír? The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again. Fucking rébuszok, az mi az? Víztározó? Na mindegy. Még eddig a train depothoz kell jönni. I could see a railway bridge up ahead, and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. Yep. És hogy fogunk átmenni a túlsó partra? Follow. Van létre. Annyira tudom, hogy itt ellenségek jön. Ennyire tudom. Hogy a vonat. Fejük fölött, jó? Közben kicsit szétesik ez a izé, mindegy. The
darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Ja, a Darkness próbál megakadályozni. Mi fog gyöngyösön? Rohamot kaptak a csövek. Hozzám magdossa, érted, ember? Most ezzel itt mit kéne egyébként csinálni? Most nem vágom. Azokra is rá kéne világítani? Biztos, hogy nem. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Erre kéne úgy menni, mert ezek kinyírnak. De most bebagolt a játék. Jó van. Ez van törpikus volt. Vagy flare-rel? Hát próbálom flare-rel. Hát azzal távol tudom tartani ezeket. Lövésem nincs. That was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Hát passzod, ez zsákutca. Nem áll. Röpködnek ezek a szarok, és meg fogok halni. Jaj. I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me. Gyorsan, gyorsan, gyorsan. As a teenager, just started to get interested in writing. Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought of... Hát ez szopat. De most nem mondod. És visszarakott ide, vazd meg.
hogy a rohadt szemét. Most legalább már tudom, hogy merre lehet kifutni arról a helyről. A bal sarokba. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Kinyírnak ezek a szarok. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. Ez most hogyan van, hogy fölmegyek a létrán, és hátba basz a hordó a tetején. Amikor már elkezdi mondani a monológot, hogy feljutottál. Most ott mit kéne csinálni? Ki kéne lőni a hordót? Gondolom. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Na, találtunk egy heavy duty flashlightot. Ki is cseréltük, ezt tovább bírja, hosszabb a csíkja. Meg közben végighallgattuk, hogy elmesélte Ellen, hogy ő mennyire szereti a Stephen King regényeket, mert hogy ott a sötétség alkot. Ezt vettük észre. Mondom, erre megyünk, mert ott másztunk föl. Ott van egy generátor. Ez nem generátor. Össze ezt megnézzük, mi van a szekrényben. Ajaj. Jönnek a srácok. Ti.
még? Hang az nagyon megy. Rohagy meg. Na, valahogy így gondoltam. Na. Semmi ammo, valami. Add the show her. Light you can hear, de ezt már tudtuk eddig is. Azt mondja, járművet kéne találni. Check popó. Do not recycle. Flare van. Ammo. Rádió, nem megy. Egy széklet. És ott a jármű kint. Aha. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. Most ez is valami vicc. Leszakadt a lépcső, vágod? Honnan jönnek a majmok? Mindjárt kitalálom, hogy mindenhonnan. Aha. Megvan a bulldózeres jelenet, jól van. Ennek nagyon örülök. Aha. Van flare cannon, bazd meg. Hova tűnt a bulldozer? Most ezt sikerült kiiktatnom? Nem, mint nem lenne baj, csak... Ott is van egy láda. Nézzük csak meg, mi van abban. Ide jött a bulldozer csávó, ugye?
Értem, hogy fullon van ott is. Azok is itt tele van mindent izéval, loottal. Mondjuk ugye ez boss fight volt, csak kicsit túl könnyen ment. Akkor ott a kocsi. Magánykapu. Mi az üzemel? Itt akkor save space, ott van egy termosz. És a kocsi. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. Ja, felkelt a nap. El kell jutnunk a szénbányához, még mindig. The coal mine wasn't far now. A faszán laggol a cinematik. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Na. Lehet menni kocsival. Jó, azt mondja, hogy itt volt egy semmi, és ott volt egy tábla. Egy Coal Mine Museum. Megpróbálom ezt a kocsis dolgot, hogy mi történik. Lehet menni kocsival. Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Hát ugye elmondta, hogy a regénye az valósággá válik. És egy kicsit dítóron jöttem, mint a Wrong Turn című filmbe. Remélem jönnek elő az Inbred Mutants Family. De mint arra ellenkező irányba mennék, de mindegy. Körülnézek, ha már idáig eltévedtem véletlenül. Van rádió, gaga. This is Pat Main, and you're listening to KBF-FM. Folks, I want to apologize for kind of abandoning you to that looping music track last night, but I was detained. You see, I encountered a big-shot G-man with an itchy trigger finger who could use a lesson in manners and a boot in the ass. Not necessarily in that order either. Now, folks, I know I'm not being very informative here, and I apologize for that. I really should just keep quiet, but I'm just so peeved right now, because some people just shouldn't be carrying badges. I'm just glad that our Sheriff Breaker was there to straighten things out. And if someone I met last night is listening, let me just say, I'm sorry if my mouth got you in trouble. I'm pretty sure you're not the bad guy here. Godspeed, son. I hope you know what you're doing. Now, on a lighter note, I'll be talking to Dr. Nelson all morning. But first, a little music. Na most, hogyha ez ilyen easter egg-es kitérő, akkor mi a loot? Hogy ez a kocsi?
onnan lentről jöttünk. Talán tovább lehetne menni. Érdekes ez a játék, mert néha ilyen open world feeling van. Az lenessél. Megy le egy lépcső. Mindenhol favágás, fakitermelés. USA. Tele van mindenhol ilyen falépcsőkkel. Na mindegy, visszajövök kocsiba. Cseréljünk autót. Bocs. Hoppáré, jó. Kicsit rossz fele mentünk. Na, erre van a kormány. Még ezek a fahidak azért elég melegek, tehát nem biztos, hogy átmernék rajta menni ilyen 4-5 tonnás kocsikkal. Hát elbíznak a fába az USA-ba. Ezt megint valami easter egg-es cucc. Ez tetszik ez a várda, ezt fogom elvinni következőre. Csak előtte megnézzük a Firewatch tornyot, hogy mi van benne. Van itt kukker. Itt is rádió van. Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that tune. Now, Doc, you were talking about Tényleg elhagyatottak, ahogy nézem, tiszta rozsda minden. Ki van fosztva. I was saying I don't buy it. Well, see, to me that's strange because I always pegged you as a hopeless romantic. You got me there, Pat. But I think love's where you look for it. Szerintem oda megyünk ott szembe. But the idea that there's that one special person out there for you. Bocs, ezt most nem hallgatom meg. Full bullshit. És toj budi. Mindenhol toj budi. Na nézzük ezt a lowridert. Cool. A kocsikat amúgy kik hagyják itt szét? Itt van egy épület. De ez még mindig nem az, amire gondolok, szerintem, de ez már hasonlít egy bányaépülethez. Bírom ezeket a 20-as évekbeli várdákat szene széthagyva, szétrohadva. Nem lehet átmenni, nem? I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Azt mondja, hogy a szénbánya egy múzeum, és hogy már csend van. Na, messze fölfele. Nagyon óvatosan kell gyalogolni, mert ez simán túlsétál minden ez a tag. Aha. For Mott, spying on the writer on the ferry had been a disappointment. His boss had made Wake out to be something special, but Mott hadn't been impressed. He'd gotten a good long look at the wife, though, and he liked what he saw. Mott had fantasized about goading Wake into a fight, but it hadn't happened. Still, he'd get his chance to see if the writer had anything in him. He'd been promised as much. Egyre ködösebb a sztori. Várja, az ott a vasúti rész. Még nem oda mutatja, hogy le kéne menni, hanem pont inkább az ellenkező oldalra.
Az előbb valamiért már megjegyezte az Ellen, hogy korán értünk ide. De közben nem is értünk ide. Hol a Verde? Itt van. Annyira nem fordul ez a szarna, itt van az múzeum, azt mondja visitor parking. Remek, szóval a vulkáni aktivitás miatt zárták be a bányát, mert hogy veszélyes lett. És most ez ilyen múzeum, amint láthatjuk. Természetesen nekünk ugye el kell menni a veszélyes bányába. With Nightingale gone and the night wind blowing in through the broken studio window, Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good. A Cauldron Lake alatt volt egy vulkánikus robbanás a 70-es években, ami miatt egy csomó bányász alagút beomlott, vagy elárasztotta a víz, és 32 bányász meghalt Bright Falls környékén. Ja, most meg már ezek a helységek műemlékvédelem alatt állnak. Jól néz ki. Na, cinematik a bányában. I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind, ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her. I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Ez gond. Nem jelent meg az emberrabló. De legalább megvártuk, hogy faszán éjszaka legyen, úgyhogy jó, meghalunk. Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Hello? Hello? Ez remek. I'm gonna kill him. Na, lecomiztatott minket az emberrabló, hogy Mirror Peakre kell mennünk, mégse ide. Viszont most beesteledett, és a mennyezet repedezni kezdett. És most kurván nehéz lesz innen évek kijutni, van egy olyan gyanú. És várjál, csak mondjuk vannak nálunk cuccok, loot az nincs. Ugye? Ja.
Lófasz sincs, semmi nincs. Hát megnézzük, mi a helyzet. Ja, ugye nem is lehet kimenni. Aha. És akkor merre kéne kimenni? Erre? Itt le kéne ugranom? Akkor meghalok, nem? Ja, csúszda. Aha. Hopp. Van loot. Az elem az fullon. Kinyitottunk egy csapóajtót, shotty ammo. Hát most nagyon feltunkol minket fegyverrel, úgyhogy biztos, hogy itt csúnya világ vár ránk kint. Ja. Most azt nem tudom, hogy vissza kéne jutnom a kocsihoz. Tudja, hogy valag ember fog jönni, vagy hát szellem, vagy mi. Ha? Hol van a segg? Itt van. Ajaj, ajaj. Ez egy aranyos kis történet volt, most már csak az a kérdés, hogy merre kell tovább menni. Aha. Volt egy kis lootbox. Ugye itt ugrottunk ki onnan. Vissza tudok menni a kocsihoz? Szerintem kurva nem tudok visszamenni a kocsihoz. Ja. Csak ha ez most Zsák utca. Ja, nem Zsák utca, aha. Itt a vagonon át tudunk menni. Flashbang. Nyilván itt még lesz balhé. Olyan is a balhé. Van egy erről flare-rel meg tudtam oldani. Rossz vagy meg. Hol vagytok? Hol van? Ja, ajaj. Azonnal ki fog jönni, ugye? Van benne valami kis állat.
lesz a flashbang. Na. Nem tudom, mi volt abban a vagonban, de nem akarom tudni. De mondjuk azt tudom, hogy merre kéne menni, de... Mi ez most bug? De csak nem. Hogy itt remegett ez az ajtó. Ja, itt a hétre, aha. Mi volt ez? Csapóajtó, aha. De azt én szeretném tudni, mondjuk, mert... Itt milyen koki történik egyébként? Ja, mondjuk merre kell menni? Na, itt van valami, jó. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Aha, szóval oda át kéne mennem, de ugye meg fog rázni az áram. Aha, itt van egy kis drive. Akkor végig kéne gondolom követni a villanyvezetékeket. Ha? Oké. Guranga baby, akkor erre megyünk, gondolom. Aha. És egy flare gun, zsír. Csak itt lekapcsoljuk a powert. Jó. És akkor most csak egy kicsit lett kurva sötét. Amúgy azért jó. Mert nem jó. Visszapattanok a verdába gyorsan. Mi a fasz? Ha, jó. Most megúsztam, vagy utánam jönnek? Nagyon bízom benne, hogy megúsztam. És nem volt kedvem ott a srácokkal állni, beszélgetni. Na. Hello, boss. Na, a flare gun azért még mindig üt.
megyünk. Innen jött ki a tróger. Passzolj meg! Oszodjatok meg, báz. Mi volt ez? Trust no one in the dark, jó, az már volt. Loot. Sa-la-la-la-la-la-la-la. Mirror Peak. Lookout. Palló, jó, azt kéne elérnünk. Some of the Taken retained echoes of their former selves, but these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness. In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. But for anything more elaborate, as with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Na, következő checkpointnál leállunk, bár egyébként nagyon, megmondom őszintén, nehezen tudok leállni, mert ez nagyon jó az a játék, ez nagyon hangulatos, tehát ez tényleg hozza, amit kell. Azért tudják ezek a kópék mit kell remasterelni, az Alienoir is zseniális volt, de ez nagyon jó. Ez horror is, nem is túl durva, nem ketchup gyűjtemény. Kicsi skifi is. Kinyitottam egy kaput. Legalábbis azt hiszem. És kinyitottam. És ott talán van egy verda, amivel el tudunk menni. Hát azt nézem, hogy ez itt Zsák utca. Yep. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Igen, szóval gyanús neki, hogy a villanyszerelő cégnél mit keresnek a flashbang gránátok a szerszámos ládában, már mindegy. Viszont ezt a kocsit nem tudom elvinni. Ez gyaloggalop lesz. Ez is mi volt? Ja, megint ilyen kátrányfoltok vannak. Sikeresen beleszteppeltem. Jó, de most szerintem... Gondolom nem itt kell fölmenni, mindegy, hanem inkább erre, nem? Vagy nem?
Az meg. Oké. Hoppá. Az ott elég nagy az a bácsi. De senki nem tud ellenállni a flare-gunomnak. Ó, bazz. Azok ott honnan jönnek? Most nem feladták? Dehogy adták föl. Aha. Jó. Elég sokan voltak. Na, meg jön ez a hülye zene, nem megyünk oda. Hopp. I stared through the bars of the jail cell. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker. Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. Na szóval leszünk börtönbe, jó? Cseppapó. Jaj, ne jöjjenek nekem megint ezek a gonosz hordók. Nagyon ég valami lámpa. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Pump action, fuck yeah, aztán már jobb, nem? Jön a hülye zene. Én végigfutok a lámpákig, bazd meg. Bazd meg. Aha. Ezt akarom. Tudom én, hogy szeretitek a flashbanget.
The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Szóval a sötétség egy lépés előttünk jár, de pontosan arra megy, amerre mi. Vajon Alice-ért megy? Ez vagy temető? Ti valami bányász temető. Az meg mennyi van még? A kurva. Ez megint ez a futkosó geci. Vagy te szemét, ott van. Ez meg kilöveti velem az összes ammót, érted, ez állat. Kösz. Na, itt a checkpoint. Van egy épületünk. Szerintem közeledünk a bányákhoz. Na akkor innen folytatjuk. Lehet, hogy holnap.